Júdea hegyei között született meg az oly sok érzelmet felkavaró judaizmus, amely nélkül nem lenne kereszténység és nem lenne iszlám. A ma mindössze 15 millió hívőt számláló zsidó vallás volt a gyökere, a két nagy monoteista és a ma már 2 milliárdnál is több hívőt számláló világvallásoknak. Jeruzsálem, melynek jelentése a békevárosa, 4000 éves története változatos és összetett történelmi események bonyolult sorozatából tevődik össze. A várost, amelyet számtalanszor dúlták fel és fosztották ki egymást követően, a zsidók, a keresztények és a mohamedánok is szentként tisztelik. Dávid király, a zsidó nép egyik jelentős uralkodója, időszámításunk előtt 1000-ben elfoglalja, és Júdea fővárosává teszi Jeruzsálemet. Az ő általa emeltetett első templom romjaira épült második templom külső gyűrűfalának maradványa, a siratófal, a Kotel Hamarávi, a zsidóság legszentebb helye, amelyet naponta sok ezer ember keres fel. Ilyenkor szokás egy kis papírlapot hagyni a kövek közötti résbe, amelyen egy kérés vagy egyszerűen valakinek a neve áll. A zsidóknál a vallási szertartásokat mindenhol be lehet mutatni, ehhez sem különleges épületre, sem különleges helyszínre nincs szükség. Ugyanakkor, ha létrejön egy hitközség, annak kötelessége imaházat építeni. A reggeli ima alatt a férfiak tfillint viselnek. Ezeket a fekete szögletes bőrdobozkákat a hozzájuk erősített bőrszalagokkal a fejre és a bal karra kell erősíteni. A tfillint 4 pergamentsíkot tartalmaz, amelyen tóra szakaszok olvashatók. Az ima alatt táleszt, imasálat viselnek, amelyekre finom gyapjúból készült rojtot kötnek, a cicitet. A zsinagógában a keleti részen található a fritzekrény, amelyben a tóra tekercseket tartják. Amikor felolvasnak a tórából, azt kiveszik a friccekrényből és körbehordozva a gyülekezetben a bímához, rendszerint a zsinagóga közepén található emelvényhez viszik. A szokások szerint a nők és a férfiak egymástól elkülönítve imádkoznak. Ezt néha válaszfallal, máskor függönnyel oldják meg. A nagyobb zsinagógákban a nőknek külön karzatot építenek. A zsidóság alapvető szentírása a Tóra, amelyet isteni sugallatra Mózes írt le az egyiptomi kivonulást követő 40 év alatt. Bizonyos értelemben ez a zsidó nép alkotmánya. Az 5 könyv mellett, amely az írott Tórát jelenti, a zsidók szerint Isten akarata a szóbeli hagyományban, más néven a szóbeli Tórában is megjelenik, amelyet Mózes szintén a Sínai hegyen kapott meg, s mondott tovább Izrael vezetőinek. Az írott és a szóbeli Tóra az a tanítás, amely eligazítást ad az embereknek ahhoz, hogyan kell élniük. Átfogják és szabályozzák az emberi és társadalmi viselkedés teljes tartományát. Etikai, erkölcsi és jogi szabályokat tartalmaznak a társadalom békéjének fenntartása érdekében. A
A zsidó hagyomány szerint a nép története azzal kezdődött, hogy Ábrahám elhagyta szülővárosát, a mezopotámiai Ur-Kasdimot, és Kánaán földjére vándorolt. Fia Izsák már Kánaánban született, és élete végéig ott élt. Unokája Jákob, aki később az Izrael nevet kapta, Egyiptomba vándorolt 12 fiával és azok családjával együtt. Egyiptomban a zsidó népet rabszolgasorsra vetették, és a fáraók uralma alatt éltek. Főként a mezőgazdaságban és a monumentális építkezéseken dolgoztak. Több száz éves rabszolgaság után Mózes kivezette Egyiptomból az ott néppé vált zsidó közösséget. A kivonulást követően Mózes megkapja a 10 parancsolatot a Sínai hegyen, így a vallási és a szociális törvényekkel felruházott zsidóság nemzeti keretet ölt. Ez a két esemény, a kivonulás és a törvényadás döntő volt a zsidó nép életében. A zsidók bevonulását követően az Istennel kötött szövetség értelmében szent néppé kellett válniuk, és a földet pedig szent földé kellett változtatniuk. Az első király, Saul uralkodása a 12 zsidó törzset összefogta, így utóda Dávid hatalmas birodalmat hozott létre. Elfoglalta és fővárossá tette Jeruzsálemet, fia Salamon pedig felépítette a jeruzsálemi szentélyt. A föníciaiak segítségével kifejlesztette a kereskedelmet, és kiépítette az ország belső hatalmi rendszerét. Salamon halála után azonban a birodalom ketté szakadt. A déli Júdában Dávid dinasztiája uralkodott tovább. Északon, amely nagyobb és gazdag volt, Izrael-Efraim országa alakult meg. A 10 szakadár törzsből megalakult északi országrész a belső széthúzás miatt az asszírok kezére került. A déli Júdát, amely politikai és kulturális szempontból egységes maradt, 400 éves fennállása után a babilóniaiak pusztították el. Bár Izraelt sokszor hódították meg idegen hadseregek, és a zsidók többsége elmenekült vagy kiüzetett, az országot sohasem hagyták el teljesen. Sokan maradtak meg az első templom lerombolása és az első állam bukása után is. Izrael területén a különböző vallásos közösségek zsinagógákat emeltek, a Holt-tenger partján található Engedi ókori zsidó településének maradványait a 60-as évek elején tárták fel. Ennek az ókori zsinagógának a feltárása az egyik bizonyíték arra, hogy a közösségi életben a zsinagóga nem csak a liturgia színhelye volt, hanem a társadalmi és a gazdasági események színhelyéül is szolgált. A feltárás során megtaláltuk az egykori zsinagóga mozaikkal díszített padlóját, amelyen a környék növény- és állatvilágának tipikus képviselői jelennek meg. Hasonló mozaikokat láthatunk Hammadban, Keszárián és az ország több pontján, amik szintén a kor kézművességének fejlettségéről tanúskodnak. A tóraadás földjére, az egyisten hívő vallások születésének helyére ellátogatni mindenki számára különleges élményt jelent. A Közel-Kelet békéért való küzdelem során azért is küzdünk, hogy minden zarándok, úgy a zsidó, mint a keresztény és a muzulmán szent helyeken békében és biztonságban érezhesse magát. Magyar testvéreimet különös szeretettel várom, hisz apai nagyapám Magyarországról, pápáról, az ortodox zsidók tudományos fellegvárából származik. Egy hívő ember számára szinte kötelesség ellátogatni a Biblia földjére, természetesen amennyiben teheti.
Az itt található fák eredetileg Afrikából származnak, és belőlük nyerték már őseink is azt a balzsamot, amelyet a királyok és az egyházi vezetők felkenésére használtak. Napjaink kozmetikai ipara is a régi receptek alapján az itt őshonos növényekből nyeri ki a különböző illatanyagokat. Időszámításunk előtt 515 körül, amikor a babilónok maguk is a perzsa hódítás áldozataivá váltak, Kürosz perzsa király engedélyével tért vissza Jeruzsálembe a száműzöttek első kis csoportja. 70 éves szünet után helyreállt az áldozati kultusz, és újabb 60 év elteltével a második zsidó állam vallási vezetőt és politikai irányítót kapott. A zsidók visszatértek országukba, hogy felépítsék azt romjaiból és megalapítsák a második államot, amelyet az új második templom jelképezett. Ennek a templomnak a külső fala a már általunk is ismert siratófal. Időszámításunk előtt 37-ben a római szenátus királlyá választja később nagy jelzővel kitüntetett Heródest, akit bár mindvégig a lakosság gyűlölete kísért, uralkodása idején újból felvirágoztatja Jeruzsálemet. Kibővítve újjáépíti a templomot és impozáns épületekkel gazdagítja a várost. Ezt láthatjuk a Jeruzsálem kertvárosában felépített maketten, amely korhűen ábrázolja Heródes korabeli Jeruzsálemet. A Citadella és a Dávid torony, amelyet szintén Heródes emeltetett és egykoron palotájának védelmét szolgálta, ma már csak legújabb kori átépítésében található meg. Ma az épület múzeumként működik, és állandó kiállítása a zsidóság történetét mutatja be. A második zsidó államot először a görögök, majd a szírek és az egyiptomiak foglalták el. Ezt követően ugyan 100 évig újra függetlenné vált Izrael, de a meggyengült állam végül római provincia lett. A zsidók felkeltek Róma ellen, de a 3 évig tartó háborúskodás eredménye időszámításunk után 70-ben Jeruzsálem és a szentély lerombolásához vezetett. A nép nagy többsége távoli országokba szóródott szét, és mindössze néhány kis zsidó település maradt az országban. Jeruzsálemet kifosztották és felgyújtották, a kincseket pedig Rómába szállították. A második szentély lerombolását követően a zsidó történelem súlypontja a politikai életről vallási síkra tolódott át. Cfát számos vallásos zsidónak adott menedéket évszázadokon keresztül, akik a szent szövegek tanulmányozásának szentelték életüket. Most egy 16. évszázadbeli zsinagógában vagyunk, és most ki fogom nyitni a tóra szekrényt, hogy megnézhessük a tóra tekercseket is. Ki is nyitom az egyik védőt, hogy a tekercs is láthatóvá válja. A tóra tekercseket kézzel kell írni. Ha nem kézzel van írva, a tórát nem szabad imádkozásra használni. Nem kóser. Nem csak az ennivalóban van kóser, a tóra tekercsben is van kóser. Tehát kézzel kell írni, és ez egy külön foglalkozás, a tóra másolás. Ez a Mózes 5 könyve, vagyis a Biblia első 5 könyve, ami nem könyv formában, hanem tekercs formában jelenik meg, és ezt használják a zsinagógákban 3 nap egy héten.
hétfőn, csütörtökön és szombaton veszik ki a tóratekercseket, felteszik a bimára, vagyis a kis színpadra, ahol csak azok állnak, akik a Tórát olvassák. A Tóra be van osztva. Az egész év hetei szerint minden egyes héten más-más részét olvassák a Tórának, vagyis az 5 könyvnek. Na most ez hozzá kapcsolódik ehhez a zsinagógához. Tudnék, a Tóra, Mózes törvényei olyan komplikáltak, hogy aki nem az egész életét annak szenteli, hogy megismerje, hogy pontosan ismerje a törvényeket, az soha nem fogja tudni őket. Ezért egy 16. évszázadbeli rabbi, aki itt élt, akinek ez volt a zsinagógája, Káró Józsefnak hívták, elhatározta, hogy egyszerűsíti a mózesi törvényeket, szétboncolta Mózes 5 könyvét, és témák szerint újra összerakta. Megkönnyítette az egyszerű embernek a Tóra ismeretét. Ez volt az ő zsinagógája. Erről ismeretes Cfat. ...1492-ben a zsidók Spanyolországból való kiüzetését követően az akkoriban toleránsnak mondható muzulmán igazgatás alatt élő Cfát számos tudósnak és szellemi munkásságáról ismert személyiségnek adott otthont. Ebben a zsinagógában dolgozták ki a kabalát, amely a hindu-perzsa tanításokkal átitatott univerzumra való elképzeléseket tanítja. A kabala kidolgozói, a zsidó misztika művelői a földön túli erők és rejtélyek elfogadtatásában értek el sikereket. A zsidó hagyomány nagy becsben tartja az életet. A Tóra azért adatott Izraelnek, hogy éljen a tanítások által. Ugyanakkor a hagyomány reálisan gondolkodik a halálról is. Bizony, por vagy és vissza fogsz térni a porba, a lélek pedig visszatér Istenhez, aki adta. Szól Mózes első könyve. A testi-lelki erőben eltöltött, jó cselekedetekben gazdag, hosszú életet követő békés halál sohasem tragikus, akármekkora veszteséget és bánatot is okoz. A hit, hogy a túlvilágban, egy eljövendő világban az embert megítélik és lelke továbbírulhat, mélyen beépült a zsidó gondolkodásba. Minden írásnak, amely a mindennapi zsidó élettel foglalkozik, első szavaival a jótékonyságról kell szólnia, mert a zsidók szerint a hit és a vallási szokások célja mindenekelőtt az emberi viszonyok tökéletességének elérése és egy jobb társadalom megalkotása. A zsidók életében különösen nagy szerepet kap a rászorultak megsegítése és az öregek gondozása. Az Izraelben élő utolsó egri főrabbi többek között ezeket a parancsolatokat emelte ki üzenetében. Minden jót a magyarországi zsidóknak, és kívánom, hogy minél többet és többet közel legyenek a zsidósághoz. Tudják, hogy a zsidó nép az kapta az örökkévalótól 10 parancsolatot, benne van egyik a 10 a sábesz, tartani a sábeszt, tisztelni a szülőket, és tisztelni az örökségét, ami a nagyszülők megkaptuk, hogy a Tajrának a szent parancsolatot tartjuk, és ez hoz ránk minden boldogságot, igazi boldogságot, igazi áldást, és kívánok minden jót, jó egészséget, jó megélhetést és örömet
ezt a gyerekekbűnösítás, mindig erősebb legyen a kapcsolatok a zsidósághoz és a mi szent örökségünket, a Tajrekdajshoz. Minden jót! A példabeszédek szakaszában megjelenő gondolat alapján az ember lelke az örökkévalótól kapott mécses. Így a halál évfordulóján mécsessel emlékeznek a halottakra. A sírokon elhelyezett kis kövek pedig az elhunyt iránt érzett tiszteletet fejezik ki. A zsidó miszticizmus a kabala kidolgozásán és a vallási hittudósok munkásságán kívül Cvát művészeti életéről is híres. A művésznegyedben sétálva számtalan vallásos ihletettségű művel találkozhatunk. A táncoló rabbik képei, a zsidó ünnepen használt tárgyak esztétikus megjelenítése az itt élő művészek odaadását dicsérik. Egy vallástalan család gyermekeként láttam meg a napvilágot. Franciaországban és Amerikában eltöltött évek után, a 70-es éveket követően visszatértem a zsidóság ősi gyökereihez. 25 éve élek a kabala városában, Cváton. A művészetek központjában a kabala és a zsidó vallás örömteli perceit örökítem meg. Ilona Gúrnak hívnak, de eredeti nevem Vilcsek Ilona. Édesapám magyar származású, édesanyám pedig Oroszországban született. Én Amerikában és Svájcban nőttem fel, művészettel foglalkozó gyermekeim is ott születtek. Az izraeli kortárs művészet iránt érzett elkötelezettségem miatt itt Jaffán a házam jelentős részéből létrehoztam egy olyan múzeumot, amely otthont ad a művészet szinte minden irányzatának. Azért küzdöm, hogy a fiatal izraeli művészek ne amerikai pályatársaikat utánozzák, hanem térjenek vissza a gyökereikhez, és merítsenek több ezer éves kultúrájukból. Persze lehetséges, hogy kezdetben alkotásaikat nem milliókért fogják eladni, de hát ez egy kortárs művész sorsa. A judaizmust bemutató filmünk következő részében tovább haladunk a zsidó nép történetében, ellátogatunk a qumráni tekercsek megtalálásának helyszínére, az ősi jaffai kikötőbe, bemutatjuk az újkori zsidó állam megalakulásának körülményeit, valamint a magyarországi zsidóságról beszélünk.